Na, kik vagytok? Én vagyok a migráns. Ki kísér? Én, a rendőr. Hova kíséred a migráns? Börtönbe. Hogy valamit mondatok-e magatokról? Igen. Szíriából jöttem, nagy utat megtettem, ha befogadnak, én jól megfizetem. Úgy hallottam erre, székely népek laknak, vendégszeretők ős, könnyen szállást adnak. Na erre mit szól a rendőr? Rendőr vagyok a javából, szólj csak nekem, ha bárhol, tolvaj látsz vagy migránsot, elkapom én, meglátod, az éjjel is dolgoztam, egy migránsot elfogtam, fegyverét elkoboztam, s szinte meg is pofoztam. Tókerékre tapadt, csoda, hogy meg nem fulladt. Ilyen bolond világot, hát aztán még kilátod, no de gondolom ezért, a főnököm meg a dicsér, s hát ha még az is lehet, a fizetésön emelni. Köszönjük! Na, kísérjétek egymást egyszer, aztán Énekeljen, add oda a mikrofont, Anna már elég. még van. Mi vagyunk a migránsok, a tévébe a sztárok, újságba és ott vagyunk, s merkelnek bébok szólunk. Mi ez a csúnya beszéd, te szemtelen fehér nép, nem szégyelled magadat, fogd be hát a szájadat. Nem megyünk mi németbe, mert a mocsok merkelke, a sok jót megígérte, de nem teljesítette. Hát ez nem ért magyarul, talán mondjam arabul, fogja már be a száját, szedje gyorsan a lábát. Kérem jó rendőr uram, engedd szabadon utam, mert az egész családom itt bujkál a határon. Egyáltalán nem lehet gyorsan börtönbe veled, én becsületes vagyok, az államnak dolgozok. Mit szól az euróhoz, beszéljük meg ezt itt most, engedjen el bennünket, lehet nyaralni egyet. Jó van, akkor menjenek, csak tűnjenek el innen, ennyi jó eurójé, ki bolond ne engedni. Állj,